Každého vítam. Köszönöm szépen a szót, én is mindenkit üdvözlök ezen a konferencián. Moje meno je Andrej Ozimi, pracujem ako referent Mestského úradu pre pamiatky a cestovný ruch a zároveň som aj riaditeľom neziskovej organizácie, ktorá sa teda prezentuje našu ústrednú pevnosť. Nevem Ozimi Andrej, a városi hivatalon műemlékvédelmi és idegenforgalmi referensként dolgozom, és a non-profit, Pro Castello Comharmezi non-profit szervezet igazgatója vagyok. Az előadást két nyelven fogom megtartani, így szlovák és magyar szöveget is fognak olvasni. Z dejín pevnosti len veľmi stručne by som povedal. Ide o jednu z najstarších pamiatok v Komárne, v našom meste. Tá najstaršia časť bola budovaná v 16. storočí proti osmanským Turkom. V 17. storočí bola rozšírená o tzv. Novú pevnosť, nakoľko stará pevnosť už bola malá a museli ju rozšíriť o ďalšie kapacity. V 18. storočí ju postihli dve silné zemetrasenia do takej miery, že pevnosť sa stala nevyužiteľná. K tomu ešte panovník Jozef II nariadil jej zrušenie a pevnosť bola prakticky rozpredaná. Az erről történelméről csak nagyon keveset fogok mondani, ugyanis tegnap már abszolváltak egy erődtúrát, remélem mindenkinek tetszett. Szóval az erődnek a legöregebb része, az úgynevezett öregvár 16. század közepén épült, mint végvár az oszmán törökök ellen. A 17. században kibővítették az úgynevezett újvárral, és a 18. században, amikor már a végvár jellenét elvesztette, az erőd két nagyon erős földrengés megrázta, és súlyosan károsodott nem csak erőd, hanem a város is, és ezen kívül második József császár eltörölte, megszüntette katonai jellegét, és elárveresztették a lakosság számára. Počas napoleonských vojen došlo k veľkému stavebnému búmu, čo sa týka teda pevnosti. Tedajší panovník František I nariadil jej obnovu a rozšírenie do takej miery, že v prípade potreby sa sem mal vedieť nasťahovať celý cisársky dvor a k tomu ešte 200 000 vojakov. Tu na tejto mapke už môžete vidieť pevnostný systém, keď bol dokončený v roku 1877 a rozprestieral sa na viac ako 900 hektárov. A napoleoni háborúk alatt az erődnek a kiépítése nagy búmmal kezdődött, ugyanis első Ferenc császár itt egy ideig lakott Komáromba, és elrendelte, hogy a komáromi erődöt felújítsák, és egy hatalmas erődrendszeré építsék. A térképen már az 1877-es állapotot lehet látni, azzal, hogy szükség esetén az egész császári udvar és hozzá 200 000 katona is el tudjon férni ebbe erődrendszerbe. Az egész erődrendszer több mint 900 hektárnyi területen feküdt, és több mint 50 hektárnyi beépített területe volt. Teraz trošku vám poviem o našej neziskovej organizácii, ktorá bola založená v roku 2003. Jej riaditeľom bol magister Ludovít Gráfel, pamiatkár až do roku 2019. Od roku 2019 túto funkciu zastávam ja. Našou prvoradou úlohou je prevádzkovanie a propagácia pevnosti, a to jednak sprevádzaním návštevníkov, turistov po pevnosti, ale aj vydávaním rôznych publikácií, či už kníh alebo menších teda leporel alebo rôznych informačných letákov. Najviac návštevníkov sme doteraz mali v roku 2018, práve pred covidom, bolo to až 15 000 a v lani to bolo okolo 13 000 návštevníkov. Žiaľ, nie je to ešte ten počet alebo také čísla, keby sme chceli, ktoré by boli optimálne pre nás, ale sme aj takto radi, že veľká väčšina návštevníkov je nielen zo Slovenska, ale aj z Maďarska a z Čiech. Okrem mňa, teda v tejto pevnosti alebo neziskovej organizácii máme 3 zamestnancov a 4 až 5 sezónnych zamestnancov a vieme narábať so 60 000 ročným príjmom, čo žiaľ v súčasnej dobe už nie je veľa.
A non-profit szervezetünk 2003-ban alakult, és 2019. igazgatója, kollégám, műemlékes Gráfel Lajos töltötte be ezt a igazgatói szerepet. 2019-től én, mint muzeológus igazgatom a szervezetet. Az erődünk, és hát a non-profit szervezetünknek a legfontosabb tevékenykedése az a népszerűsítése az erődnek és a működtetése. Ez idáig 2018-ban kellett volna lennie, több mint 15 000 látogatónk volt, éppen a Covid szezon előtt, vagy Covid előtt, és tavaly több mint 13 000 látogatónk volt. Sajnos ezek a számok nem a legjobbak, lehetne sokkal jobb, de örülünk annak is, hogy nem csak Szlovákiából, de Magyarországról, és főleg Csehországból is jönnek turisták. Rajtam kívül 3 állandó alkalmazottunk van, és a nyári szezonban 5-4 ideiglenes alkalmazottunk van. Az éves költségvetésünk nagyjából 24 millió forint, ami nem a legtöbb, de próbálunk azért megélni belőle. Čo sa týka našich teda činností, tak sú to najmä denné organizované prehliadky, ktoré vykonávame celý rok, celý týždeň takmer. Čo sa týka sezóny od júna do augusta, tak aj cez víkendy. Žiaľ, z dôvodu veľkosti pevnosti a jej stavu môžeme tieto prehliadky vykonávať len so sprievodcom. A fő tevékenységünk azok a vezetett erőtúrák, úgynevezett nappalik. Ezeket egészében tudjuk csinálni, sajnos csak túravezetővel, ugyanis, ahogy látták, az erődünk hatalmas és a nem legjobb állapotban van. A vezetések 3-szor naponta vannak, és a szezonban hétvégén is tudjuk a turistákat vezetni. Okrem denných v letnej sezóne máme aj nočné prehliadky, takmer každú druhú sobotu. Tešia sa tieto prehliadky veľkej obľúbe a väčšinou je to 500 až 600 návštevníkov. A nyári szezonban éjszakai vezetéseket is tudunk csinálni. Ez majdnem minden második szombaton tudjuk, és nagyjából 5-600 látogatói szoknak lenni ezeknek az éjszakai vezetéseknek. Na Halloweena máme tzv. Zábavné sprevádzanie, kedy máme viacero skupín, povedzme každú pol hodinu, a návštevníci môžu prísť aj vo vlastnom kostýme. Halloweenkor ilyen mókás erődvezetést is, vagy ijesztgetős erődvezetést is csinálunk. Több időpontban, fél óránként tudnak jönni a csoportok, és akár saját jelmezben is jöhetnek a látogatók. Pre miestne školy vykonávame tzv. Mimoriadne hodiny dejepisu, kde okrem teda histórie pevnosti sa im snažíme vysvetliť aj prečo bola dôležitá táto pevnosť, celý pevnostný systém a samotný generál Klapka, ktorý pre Komárno je vlastne hrdinom, nakoľko v čase revolučných rokov vedel zachrániť niekoľko tisíc životov vojakov. Komáromi iskolák számára úgynevezett rendhagyó történelmi órákat tartunk. Ezeken a órákon nem csak a erődnek a történelméről tudunk, vagy tartunk előadásokat a helyi muzeológusokkal, hanem a Klapka György személyét is bemutassuk, ugyanis nagyon fontos a iskolásoknak, és főleg a szlovák iskolásoknak megtudni, hogy Komárom számára miért ilyen fontos Klapka személye, ugyanis ugye magyaroknak nem kell bemutatni a Klapka személyét, és hogy több tízezer katona életét megmentette. 1. mája máme tzv. Deň starej pevnosti, keď stará pevnosť je otvorená pre návštevníkov celý deň. Máme rôzne podujatia, najmä pre deti, ako sú remeselníci, skákacie hrady, máme aj vojenskú ukážku a bez prievodcu si môžu pozrieť takmer celú pevnosť. Május 1-én úgynevezett öregvár napot tartunk, amikor az öregvár szabadon látogatható.
Kézművesek, ugrálóvárok és főleg katonák korabeli öltözetbe várják a idelátogatókat, és hadi bemutatóval záródik maga az esemény. Okrem tohto, teda v tento deň usporadúvame aj tzv. Komárňanské vojenské hostiny. Je to vlastne súťaž vo varení jedál z 19. storočia na otvorenom ohni, kedy súťažiaci, ako môžete na obrázku vidieť, pripravujú autentické jedlá, ktoré potom odborná porota vyhodnocuje a prví traja súťažiaci získajú aj cenné ocenenie, hodnotné ocenenie. Az Öregvár napján úgynevezett komáromi ostromlakomáti startunk, amikor is 19. századi szabadtűzi ételek főzőversenyét tartsuk, amikor a versenyzők korabeli ételeket kell nekük előkészíteni, és szakavatott zsűri kóstolja, és a legjobb 3 versenyzőt tudja értékelni. V lani v auguste sme poprvýkrát aj usporiadali tzv. Rekonštrukciu bojov z druhej svetovej vojny, kedy sme vlastne aj s maďarskými partnermi ukázali našim návštevníkom, aké boje boli tu nedaleko Komárna. Tavaly augusztusban első alkalommal szerveztünk egy második világháborús hadibemutatót, amikor a magyar partnerekkel együtt a idelátogatóknak bemutattuk, milyen harcok zajlottak a komáromi erőd környékén. Okrem tohto usporadúvame aj krátkodobé výstavy. V lani to bola napríklad výstava k 250. výročiu založenia lodiarstva v Komárne. Neviem, či ste počuli, tak Komárno je známe najmä vďaka výrobe lodí. A chceli sme si práve touto výstavou nielen ukázať návštevníkom, že aké lode sa vyrábali a hlavne uctiť tých lodeničarov, ktorí pracujú a pracovali v miestnych lodeniciach. Időszaki kiállításokat is szervezünk, úgynevezett lőporos épületében. Tavaly például a hajógyártásnál 250. évfordulóját szeretnénk bemutatni a látogatók számára. Nem tudom, mennyire hallották, de Komárom arról volt híres, hogy több ezer ember dolgozott a helyi hajógyárban, és több száz hajót tudtak évente legyártani, főleg szocializmus alatt a Szovjetuniónak. Sajnos idén már 1-2 hajót, vontatót tud a hajógyár elkészíteni. Okrem teda prevádzkovania a propagácie pevnosti sa snažíme aj obnovať túto pevnosť, nakoľko po odchode Sovietov alebo sovietskej armády a slovenskej armády sa pevnosť dostala do veľmi zlého stavu. Tu na týchto obrázkoch môžete vidieť stav pred obnovou a po obnove. Tieto obnovy vie mesto Komárno ako majiteľ pevnosti financovať najmä z rôznych grantov, či už slovenských alebo zahraničných. A erődnek a bemutatása mellett ugyanúgy a helyreállítással is foglalkozunk. A képeken fogják látni, hogy egyes épületeket vagy erődrészeket a felújítás előtt és utána. Itt a lőporraktár épületét lehet látni, ugyanis a szovjet és a szlovák katonaság után, amikor elhagyták az erődöt, nagyon rossz állapotba hagyták, elnézést, és Komárom városa, mint tulajdonosa, különböző itthoni vagy európai dotációkból próbálja felújítani az erőd egyes részeit. Tu môžete vidieť 2 hlavné brány pevnosti, je to Ferdinandova a Leopoldova brána pred a po obnove. Itt az erőd legfőbb 2 kapuját lehet látni, a Ferdinánd és a Lipót kaput a felújítás előtt és után. Najväčšia budova v Komárne a pravdepodobne aj na Slovensku je kasárenská budova s dĺžkou až 540 metrov a so 330 miestnosťami. Z tejto budovy sme vedeli doteraz obnoviť obrovskú strechu a zhruba 30 miestností, že naozaj je to ešte len malé percento, no už aj takto sme, alebo teda mesto investovalo viac ako 4 milióny eur.
Itt a laktanya épületét lehet látni, a tetőszerkezete felújítás előtt és utána. Az épület Komárom és talán Szlovákia leghosszabb épülete, 540 méter hosszú laktanyaépület, több mint 330 helységgel. Ebből nagyjából 30 helység van máig felújítva, és több mint 4 millió eurót tudott, vagy költött rá az önkormányzat. Tu taktiež časť teda kasárenskej budovy, tu sme vedeli obnoviť fasádu pri vstupe. Ahogy tegnap is láthatták, hogy itt a kasárnya vagy laktanya épület homlokzatát lehet látni a felújítás előtt és utána. Ďalej vďaka dotácii z programu Interreg sme vedeli vytvoriť aj nové turistické zariadenie v našej pevnosti, kde si návštevníci môžu zakúpiť lístok, prípadne nejaký suvenír a pozrieť si menšiu výstavu. A laktanya épület bejáratánál egy jó jegypénztár is található, nem tudom, hogy tegnap sikerült-e oda bemenni, szóval az első képen lehet látni, milyen állapotban volt a helység, szóval semmilyen vakolat, padló, ablak, semmi nem található volt benne, szóval mindent előről kellett felújítani. Väčšina priestorov je naozaj v slom stave, čiže bez omietok, bez okien, bez podláh, bez elektrifikácie, bez nejakej infraštruktúry, čiže aj toto vo veľkej miere zdražuje obnovu, ale zase máme tú výhodu, že vieme tieto priestory prispôsobiť nejakým teda účelom. Itt ugyanúgy egy pár képet lehet látni a felújítás előtt és utána. Ugye, amiatt, hogy a helységek ilyen rossz állapotban vannak, így a felújítás maga még drágább, de viszont az előnye, hogy úgy tudjuk a egyes részeket felújítani, ahogy az mondjuk nekünk jó, oda tudjuk a villankapcsoló testeket ugye elhelyezni, ahová nekünk ugye megfelel. Okrem samosprávy, teda obnovu pevnosti vykonávajú aj ďalšie zariadenia, či už sú to neziskové organizácie alebo občianske združenia. A to takým spôsobom, že mesto im tieto priestory dá do prenajmu na niekoľko rokov, najviac 35, a vlastne tú sumu, ktorú do toho investujú, potom sa im to odrátava z prenajmu. Jedna časť je už obnovená ako konferenčné centrum s apartmánmi a slúži ako zázemie pre budúcu hotelovú časť. Itt elmaradt a magyar szöveg, hogy a jövő. Szóval a városon kívül más polgári társulások vagy non-profit szervezetek is sújtsák fel az erődöt, úgy, hogy a város több évre bérbe adja ezeket a helységeket, és ők, amit bele investálnak, bele teszik a pénzüket, az le van nekik számolva a bérletből, és több éven át tudják használni. Ezek a képek egy konferenciaközpontot, ezeken a képeken egy konferenciaközpontot lehet látni, amely egy új hotelrésznek lesz majd a része, igen, köszönöm. Továbbá ďalej v tejto pevnosti bude aj mestský pivovar, tzv. remeselný, ktorý je už pred kolaudáciou, čiže ak prídete povedzme o pár mesiacov, už budete môcť ochutnať aj miestne pivo. Tovább egy városi sörfőzde is már alakulóban van, már a kolaudáció előtt áll a sörfőzde, ez kézműves sörfőzde, nagyjából 500 hektoliter sört fognak főzni. Úgyhogy esetleg, ha valamikor nyáron vagy itt lesznek a környékén, szóval álljanak meg, és reméljük, hogy nagyon finom sört is fognak majd kóstolni. Ezen kívül, okrem teda týchto obrázkov, ktoré som vám ukázal, tak v pevnosti funguje aj miestny vozatajský spolok, ktorý, alebo teda jeho potomkovia sa snažia dnešným študentom, ale aj obyvateľom Komárna prezentovať ich kultúru a ich povolanie v minulosti.
vlastne povoznícky gazdovia, ako ich nazývame, tak oni vo veľkom pomáhali pri stavbách a jednak aj pri pevnosti. A žiaľ, mnohí z nich boli deportovaní po druhej svetovej vojne a niektorí z nich sa vrátili do Komárna a snažia sa ich kultúru ďalej teda rozvíjať a prezentovať. Okrem toho sa v pevnosti bude nachádzať aj včelárske múzeum, ktoré taktiež by chceli najmä pre školské skupiny prezentovať výrobu alebo kultúru včelárstva, akým spôsobom sa med alebo včelie produkty spracovávajú. A už teraz máme v pevnosti vlastné úly, ktorých produkty by sme tiež chceli našim návštevníkom ponúkať. Képeken nem látható, sajnos nem sikerült jó képeket szereznem, de egy helyi hagyományőrző Szekeresgazda Egyesület működik az erődben. Nem tudom, mennyire ismeri, vagy hallottak a Szekeresgazdának a történelmét. Ők egy különleges városi rangú komáromiak voltak, akiket sajnos a II. Világháború után deportáltak többfelé, de többen visszatértek Komáromba, és szeretnék a saját múltukat bemutatni a helyi közösségnek, főleg iskolásoknak, és ezen kívül egy helyi méhész is szeretne egy méhész múzeumot kialakítani az erődben, mivel már saját kaptáraink is vannak az erődben, nem tudom, hogy látták, igen. Szóval ezeknek a méhéknek a produktumait szeretnénk majd később az erődben is árusítani a turisták számára. Takže to bolo z mojej strany všetko, takže ďakujem pekne za pozornosť, köszönöm szépen a figyelmüket.